Fáklyás felvonulással kezdődött az 1956-os forradalom és szabadságharc évfordulóján az ünnepi megemlékezés. Az emlékezők a kaszinó elől vonultak a templomdombra, az ünnepség helyszínére. Ünnepi köszöntőjében Gerencsér Hilda önkormányzati képviselő az 1956-os forradalom és szabadságharc hőseinek hitére, nemes céljaira és a végrehajtáshoz fájdalmasan kevés időre mutatott rá. A szabadságharc a magyar nép válasza volt a diktatúrára, az önkényuralomra, a jogfosztottságra és a szovjet elnyomásra. Az 1956-os forradalom és szabadságharc a magyar nép válasza volt a diktatúrára, az önkényuralomra, a jogfosztottságra és a szovjet elnyomásra. Mert a diktatúrák sorsa bukás. Évek vagy évtizedek után, de az általuk támasztott vihar elsodorja őket. Milyennek láthatjuk ma ezt a forradalmat? Tisztának, fiatalosnak. Lázadásokat lehet csinálni, forradalmakat soha. Az események gyorsasága, a csatlakozók nagy száma mutatja, a nép elérte a tűrés határt. Vissza akarták kapni a saját sorsuk, gyermekeik jövője feletti döntés szabadságát. Hittek abban, hogy a folyamatos gyűlölet, propaganda, megfélemlítés, a hozzá nem értő vezetők uralma egyszer véget ér. Akarták, hogy emberibb, igazabb életük lehessen, beleszólásuk végre az őket érintő kérdésekbe. Nem felfordulást, zűrzavart akartak a fiatalok. Nyílt, őszinte vitákat végre a hibákról, a kiúttalanság felszámolásáról. És igen, megfogalmazták azt is, hogy nem akarnak mindent eltűrő, tudatlan tömegként élni. 1956. októbere elindított egy folyamatot, amit nem lehetett megállítani a megtorlással, de az akkor megfogalmazott nemzeti célok máig sem valósultak meg maradéktalanul. Nekünk ma, 2018-ban is számos kérdésre kell őszintén válaszolnunk, ha méltók akarunk lenni 56 hőseihez. Él még egy generáció, amely átélte 56-ot. Az üres polcokat, a békekölcsönt, a nélkülözést. Sorsukról, életükről még meg lehet kérdezni őket, a hétköznapok kicsi hőseit. Hogy a következő generációkkal meg tudjuk értetni, hova vezet az egyeduralom, a gátak és fékek nélküli hatalom önzése, embertelensége. Nagy Imre és társai a forradalmárok példát mutattak abban, hogy őszintén és tisztességgel szolgálták a nemzetügyét. Az ünnepi beszédet koszorúzás követte, majd a Pannonvárszínház művészei adtak műsort. A megemlékezésen az Ajkavárosi Bányász Fúvó zenekar működött közre. Én nem voltam még szabad madár, és nem voltam még proletár, és nem voltam még forradalmár, de azt hallottam, ők is keresik. A szabadság egy nagyon híres dal, a kottáját nem láttam sohasem. A szabadság egy nagyon édes dal, megszédít, megcsal, de szeretem. Voltam még lázadó, és nem voltam még elnyomó, és nem voltam még alattvaló, de azt hallottam, ők is keresik. A szabadság egy nagyon híres dal, a kottáját nem láttam sohasem. A szabadság egy nagyon édes dal, megszédít, megcsal, de szeretem. Én elmondanám, mit gondolok, és megmutatnám, milyen vagyok.
és megnyugodtam, hogy meghalok, és ennél többet úgysem tehetek.